Tehát a bal oldali a hántoló, a jobb oldali a levegős tisztító, a rostagép. Igen. Tehát gyakorlatilag ugye úgy lett megalkotva a zsákot, kényelmesen várról bele lehet önteni a gabonát. Van egy kis motor, ami gyakorlatilag mozgatja a gabonát, hogy ne tudjon fölboltozódni, és egy szelep, amivel tudom a mennyiséget szabályozni. A hántológépnek nagyon fontos része az, hogy folyamatosan egyformán kapjon terhelést a hántológép, mert ha nem egyenletesen kapja, akkor nem tökéletes a hántolás. Ezen a garaton át motor segítségével befolyik a hántológépbe a gabona, ott megtörténik a hántolás. Ez gyakorlatilag nem egy köves, hanem egy gumisütköztetésű hántoló, ami azt jelenti, hogy nem törik a szem. Tehát ha köves lenne, akkor ugye kalibrálni kellene, hogy nagyobb szemek, kisebb szemek, tehát egyforma szemek kerülhetnének bele a kövesbe, hogy ne törje össze, aztán megyen egy másik kalibráció, megyen egy másik fajta állítása, egy másik méretű szem kerülhet bele. Ebbe bármilyen méretű belekerülhet, egyforma lesz a hántolás. Megtörténik a hántolás, gravitációval lefolyik ott alul azon a csövön Igen. hántolt gabona, és a pejva, a léha és a por. Egy transportventilátor segítségével fölnyomjuk a tisztító egységbe. Ebben a tisztító egységben szétválik a tisztított gabona, tehát a hántolt gabona. A hántolt gabona az kifolyik ezen a csövön, és a pejva, a por és a léha pedig ebben a ciklonba kerül. A ciklonba ölvény folytán választódik a por, léha és a pejva, és gyakorlatilag egy ilyen nem látható szennyeződésű levegőt fúj ki a tetején. Ez a gép, ez gyakorlatilag 200 kg/óra teljesítményű hántolást tud csinálni, tisztított hántolást. Ha nem akarjuk tisztítani, csak hántolni akarunk, akkor pedig 700 kg/óra teljesítményű. Ha a 150-200 kg-s teljesítményt akarjuk, akkor gyakorlatilag malmi tisztaságú gabonát kapunk, tehát azt jelenti, hogy minimális kis pejva van benne, de azt be lehet tenni a köves malomba, mert azt meg tudja őrölni, és az még fogyasztható. Ha a tönkrőbuzánkat eladásra akarjuk kizacskózni, akkor abszolút tisztaságú kell, akkor pedig be kell engedni ebbe a rostagépbe, aminek van egy levegős tisztítója. A levegős tisztító garatjába bekerül a hántolt gabona, itt legyűjti a bent maradt pejvát, azt egy csiga segítségével zsákba nyomja, illetve a port és a léhát szintén begyűjti egy másik zsákba. A levegős tisztítóból lefolyik, gyere ide, légy szíves, egy rostagépbe. Ez a rostagép, ez így működik, és gyakorlatilag 3 frakciót választ le. Itt alul kifolyik, illetve itt kifolyik még a hántolatlan, tehát a belekerült még hántolatlan, az ide kifolyik, de az ilyen pár szem. Itt alul kifolyik a tiszta szem, itt lehet is látni, hogy most megmozgattam. Tehát ez már a bolti tisztaságú, eladható tiszta gabona. Illetve itt alul van egy fiók, ami most nincs betéve, ide pedig kigyűlik az apró és tört szem. Ennek a java apró szem, mert a gép nem töri, de a kombály valamennyire tör belőle, tehát csak az a tört szem, amit a kombály összetör. Tehát az apró és tört szemet lehet használni, azt tesszük meg először, azt töröljük le először, ugye azt pedig eladjuk, vagy tartósan tudjuk tartani, mert ugye nem tört szem.